hogy láttam egy filmet. Ha nem, mert nagyon megkurnak. Brenda, az egy fasz volt, és akkor életemben először basztam, és akkor éreztem. Nem, ez nagy fasz volt. Bár most legenda. Megnézed. Egy rögtön csőren a telón. Ijesztő hang beleszól. Megbaszlak 7 nap múlva. 7 nap múlva. Mikor láttad ezt? Na te. Pont ma egy hete. Brenda, ne viccelj, meghalok én is. Vérzik az orrod, Brenda! A lyukad is vérzik! Brenda, nem hiszem el! Kap. Ketchup! Tipet vágsz. Várja, várja. Jó, de nem ér. Brenda, mit csinálsz meg? Megbuszok és élvezed? Ha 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 ha. Nem hiszem, hogy ezt is bevetted, te fasz. De olyan élet. Hát te köcsög. Piszis. Benjimet toltál, mi az? Tolni. Te kis faszopó picsa. Ez mondtad? Mindjárt megkaszolsz, és Te megszabad. geci! 3-5 világot küldő nekem, te geci. Lettem. Brenda, ez már nem jó tréfés. Mindjárt. Megyek, hozok egy kis fasz. Oké. Várj, most csak ezt fog beszélni. Várjál, neked legyen te. Cindy. De kiabál, mikor már messziről kell. De onnan beszél, jó? Meg mint már. Valami fasz megy már megint a tévébe. De gecik, mindig kijönnek. Lófasz. Lófaszt a... Lófaszt a picsába. Mi? Lord. A geci! Geci! Ez... Mm, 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 mm. Hely, ez már 3D-be megy, hülye kurva. Mi a fasz csinálsz? Cindy! Rics! Nem segítek, mert buzi vagy. Hú! Gyere, gyere! Faszpó! Gyere, gyere, kis geci! Na! Na, na, gyere! Gyere, te geci! Gyere! Vads! Na, mi van? Cindy! Mert megint át fogsz verni. Jól van, várjál, csak feljön a faszmentőket, tudod, szűz.